plus général et comment fonctionne la race, le problème de sélection. Et dans un deuxième temps, on vous présentera la partie plus technique avec la description morphologique des animaux, l'ensemble des postes importants qu'on mettra après en œuvre cet après-midi sur les animaux. Köszönöm szépen a meghívást az Egyesülettől, és a lehetőséget, hogy itt bemutatkozhatom, illetve bemutathatom a francia tenyésztés szervezést, mármint ami a limuzint illeti. Az előadás első részében általános információkat fogunk elmondani a fajtáról, illetve a tenyésztés szervezésről, második részében pedig a küllemi bírálat, vagy hát a pontozástól fogunk alapinformációkat közölni, és aztán majd kimegyünk a telepre, és a gyakorlatban is ezt megpróbáljuk még egy kicsit súlykolni. Donc Nicolas va vous parler de la première partie et j'interviendrai sur la partie de description des postes. És ezt úgy osztottuk fel magunk között, hogy Nicolas fogja az első részt bemutatni, én pedig a másodikat, úgyhogy átadom a szót Nicolasnak. Alors très brièvement, je vais juste vous représenter le pôle de l'Anneau pour ceux qui sont jamais venus. Donc c'est notre centre technique et notre centre névralgique. Tehát először szeretném bemutatni a központot, a tenyésztés központját, ez az Origo, innen indulunk ki, hiszen Franciaországban ez a legfontosabb a limuzin tenyésztés szempontjából, ez Lano, egy madártávlatból. Gondolom itt többen már ott is elmentek és megnézték Lanót, hiszen többször volt az Egyesület, többször utat szervezett Lanóba, meg még fog, úgyhogy íme madártávlatból a központ. Ici la partie administrative et le pôle recherche. Ott vannak az irodák, amit most mutat az a rész. Ici, nous avons la partie communication avec notre restaurant et notre salle de vente. A másik, amit most mutatok, ott van az étterem, illetve egy olyan értékesítési rész, ruhák, illetve olyan emléktárgyak, amik limuzinnal kapcsolatosak, tehát bolt. Ici, toute l'exploitation agricole avec les bâtiments où nous faisons l'évaluation des Ezek az istálók, amiket mutatok, itt vannak a KSTV istálók, a fikákat hízlaljuk és neveljük. Donc depuis ici, nous avons mis en place un méthaniseur donc pour une production d'électricité. És ezen kívül pedig van egy biogázüzem, és az elektromos áram egy részét megtermeljük. La race bovine limousine. Limuzin fajtának a jellemzői. Ce n'est pas la plus lourde, ce n'est pas la plus grande, mais c'est une des races au monde qui va conjuguer à la fois de très bonne qualité maternelle et de très bonne qualité bouchère. On peut dire pour synthétiser que c'est soit la plus rustique des races à viande, soit la plus viandée des races rustiques. Ó, nagyon jó hasonlatokat mond. Tehát, hogy a fajtára mi jellemző, ha röviden össze akarjuk foglalni, akkor, és ide le is van írva, hogy nem a legnehezebb, nem a legnagyobb, nem a legizmoltabb, de ugyanakkor a legjobb kompromisszum a különböző tulajdonságok között, ami egy húsmarhát jellemzi. Anyai és apai tulajdonságok azok, amikre ugye szelektáljuk a fajtákat. Egyik ebben jobb, másik amabban jobb. Mi próbáljuk a mi fajtánkat, a limuzint egy jó kompromisszummal nemesíteni, és hát azt is szoktuk mondani, hogy a krusztikus fajtának hívják azokat, amit mi itt gyakran tévesen őshonos fajtának fordítunk. Itt azok a fajták nálunk, a rusztikus fajták, amik nem olyan intenzívek, tehát nem az intenzív fajták közé tartoznak, és az intenzív alatt most ne azt értsük, ahogy mondjuk a broiler csirkét neveljük, hanem a szarvasmarhában gondolkodjunk. Tehát az intenzív fajták a nagy létszámban tenyésztett húsmarha fajták Franciaországban, blonda, charolais, limuzin. Tehát ez a fajta az intenzív fajtáknál hoz képest egy extenzív, az extenzív fajtákhoz képest meg intenzív, hogyha hasonlatokat akarunk mondani. C'est une race qui, à la fois, dont la qualité principale va être la facilité de naissance des produits, mais après avec une très bonne valorisation des produits sur système viande, que ce soit au niveau de l'engraissement et après au niveau de la valorisation en carcasse, avec une très forte proportion en morceaux nobles et une faible proportion en bas morceaux. A fajta előnye, nagy előnye és nagyon fontos előnye, és szeretnénk ezt meg is őrizni, hogy könnyű elő. A másik nagy előnye, ami pedig a hús értékét jelenti, az az, hogy a vágási kihozatal, illetve az értékes hús részek aránya az nagyobb, mint általában a húsmarha fajtáknál. Ez a két előny az, amit szeretnénk megőrizni és továbbvinni a nemesítésnél. Egyébként meg ugye egymással ellentétes tulajdonságok, tehát hogyha csak az egyik irányba mennénk el, akkor elveszítenénk a másik irányban az előnyeinket, tehát nagyon okosan kell úgy menni előre, hogy mind a két tulajdonság csoportba, tehát a könnyű ellést is meg tudjuk őrizni, illetve a hús kihozatalt is növelni tudjuk. Elterjedése a világban.
C'est ce qui fait qu'elle a conquis peu à peu d'abord la France et ensuite le monde entier. Et sa faculté d'adaptation et sa rusticité fait qu'elle s'est aujourd'hui adaptée dans tous les pays dans le monde, que ce soit sous des climats relativement compliqués et froids, comme on va le retrouver. Mindenhol megtalálható a fajta, északon, délen, először persze Franciaországból indult, ott is csak abban a régióban, a Limoges környékén volt először felelhető, aztán egész Franciaországot meghódította, aztán Európát és az egész világot, és most mutatja, hogy észak, dél, Amerika, Dél-Amerika, Észak-Amerika, Ausztrália és Dél-Afrika, stb. Et pareil, comme tu l'as dit, donc également des climats plus arides et secs et chauds, comme on peut retrouver ici en Australie, en Afrique du Sud ou dans toute l'Amérique centrale. Végül is 80 országban tenyésztik ma a fajtát, ami azt jelenti, hogy nagyon jól adaptálódik és nagyon jól tudja magát a különböző környezeti viszonyokhoz jól alkalmazkodik. Le seul endroit où on ne peut pas retrouver de limousine, mais pas plus que de n'importe quelle race européenne, ça va être sous les tropiques, parce que le système pulmonaire des bovins européens ne leur permet pas d'évacuer le surplus d'humidité. A trópusokon nincs annyi egyedül, vagy nagyon kevés létszámban, de ez igaz az összes húsmarha fajtára, ami Európából származik, mert a trópusokon egy egész más tüdő, illetve élettani sajátosságokkal rendelkező marháknak kell, vagy tudnak fennmaradni, hiszen az az óriási páratartalom, ami ott jellemzi a levegőt, ezeknek a fajtáknak nem jó, tehát nem bírják azt a páratartalmat. A tenyésztési célok. On a des objectifs de sélection qu'on revoit tous les 10 ans. Ces objectifs de sélection sont définis par un collège de personnes qui représentent les éleveurs, les utilisateurs de la race, des producteurs de viande, mais aussi des abatteurs et des gens qui commercialisent, c'est-à-dire des bouchers et des grandes surfaces. Donc tous ces gens réunis ensemble définissent des objectifs pour chaque fois une période d'une dizaine d'années. 10 évente, ezek a tenyésztési célok, majd mindjárt lefordítom az egyes pontokat is, de a lényeg az, hogy merre menjen a fajta, az irányt 10 évente szabják meg. 10 évente összeül egy nagy társaság, az egyesület szervezi ezt, ahova elhívják a tenyésztőket, vagy hát azoknak a képviselőit, elhívják az árutermelőket, és elhívják a vágóhidakat is, vagy a henteseket is, hogy elmondják, hogy milyen húst igényel a piac, milyen húsra van szükségük, illetve milyen vágó marhára van szükségük. És aztán meghatározzák a stratégiát. Tehát ezek a tenyésztési célok nem lárpudlár történnek, hanem összehívva az embereket döntenek közösen arról, hogy merre tenyészték a fajtát, milyen irányba. Donc on cherche à améliorer conjointement les qualités maternelles et les aptitudes bouchères, en maintenant, pour revenir sur les critères, en maintenant la fertilité, maintenant la facilité de vélage, augmenter l'aptitude à l'allaitement pour avoir un produit toujours plus économique. Le lait, c'est un aliment qui coûte pas cher à produire, et à la fois augmenter la rusticité de nos animaux. Voilà pour les qualités maternelles. Et pour les aptitudes bouchères, on cherche à, là aussi, maximiser notre production de viande, tout en restant sur une optique de morceaux nobles et de très peu de bas morceaux. Tehát a részletekbe akkor egy kicsit belemenve, tehát vannak anyai és apai tulajdonságok, vagy vágási tulajdonságok. Az első csoport az anyai tulajdonságokat takarja, itt találhatók az anyai tulajdonságokhoz tartozik a termékenyülés, a könnyűellés, az ellés lefolyása, a borjúnevelő képesség vagy tejtermelés, a tömegtakarmányértékesítő képesség, a vérmérséklet, a lábállás vagy funkcionális tulajdonságok, illetve a selej tehén értéke az értékesítéskor. Apai tulajdonságok vagy vágási tulajdonságokhoz tartoznak a takarmányhasznosítás, ide tartozik a növekedési erény, ide tartozik az izmoltság, a vágási kihozatal és a hasznos húsrészek aránya a hasított félben, tehát hogy mennyi a hasított félből a hús, a csont és a fagyú, ugye minél több legyen a hús, az a lényeg. Itt pedig ezek a nyilak azt jelzik, hogy a különböző tulajdonságokat most a jelenlegi 10 éves időszakban hogy súlyozzák.
a termékenyülést és a könnyűelésnél arra törekszenek, hogy ez maradjon ilyen jó, amilyen most van, tehát se nem növelni, se nem csökkenteni nem szeretnék, hanem ezen a szinten maradjon. Míg a bólinevelő képesség, ami a tejtermelésre sem függ össze, ezt mindenképpen növelni akarják, háromszoros felkiáltó el is felfogható az a 3 nyíl, 3 piros nyíl, tehát most ezen van elsősorban a hangsúly, tejtermelés, bólinevelő képesség. Aztán a tömegtakarmány hasznosító képesség is fontos, tehát egyel kevesebb nyíl van ott, ugye, de itt is egy fontos szempont, és aztán a vérmérséklet, a funkcionális tulajdonságok és a selejttehén értéke az is egy olyan, amit növelni szeretnének a jövőben. A vágási tulajdonságoknál a legkiemeltebb az izmoltság. Az izmoltságot szeretnék növelni leginkább, ezt követi a növekedési erejének a javítása, és utána pedig a takarmányhasznosító képesség, a vágási kihozatal, illetve a hasznos húsrészek arányát is javítani akarják a jövőben. Notre système est basé et centré sur la station de l'Anneau qu'on a vu tout à l'heure. Nous avons au livre généalogique 1500 adhérents qui détiennent donc 74 000 vaches inscrites sur un total de vaches contrôlées qui est de 140 000 vaches en France. Sur ces 74 000 vaches inscrites, chaque année, dans leur production, 700 des meilleurs mâles français rentrent à la station de l'Anneau. Et donc cette station va permettre à la fois de mettre en vente les tout meilleurs afin de les diffuser et d'être la pépinière des futurs taureaux d'insémination. Donc où chaque année, 40 à 42 taureaux vont être choisis pour être testés et ensuite éventuellement diffusés à l'insémination. Akkor a számok a tenyésztési piramisnál, vagy legalábbis, hogy választják ki a tenyészbikákat, és azok közül is azokat, amelyeket mesterséges termékenyítésre javasolnak, mert ugye az a csúcsa a szelekciónak. Először is van 1500 tag az Egyesületben, 1500 tenyésztő. Az 1500 tenyésztőnek van 140 000 olyan tehene, amiről adatot gyűjtenek. Ez nem azt jelenti, hogy összesen ennél több tehenük van, de ezekről gyűjtenek adatokat rendszeresen. 74 140 000-ből törzskönyvezet, tehát törzskönyvi ellenőrzés alatt is áll, és ebből a körből választják ki minden évben 4-szer a Lánó, hogy előbb láttunk ugye föntről ezt a központot, a saját teljesítményvizsgáló központot, oda a központi saját teljesítményvizsgálaton indított bikákat. És összesen évente 700, ez a szám, ez azt jelenti, hogy 700 bikát tesztelnek. Ahhoz, hogy bekerüljenek, majd elmondja, hogy milyen feltételekre van szükség, és ez a 700 tesztelt bika, tehát 4 szériában, tehát 4 sorozatban, összesen 42-45 állatot ebből, a legjobbakat a KSTV zárás alapján kiválasztanak mesterséges termékenyítésre javasolt bikának, és aztán azt is tovább még tesztelik, majd ezt is elmondja, és a vége az, hogy ebből a nagy alaphalmazból és a 700 bikából, abban a 45 legjobbjából kiválasztanak 5-6-ot az apai, tehát vágási tulajdonságokban javítónak és mesterséges termékenyítésre javasoltnak, 3-4-et pedig az anyai tulajdonságokban javító hatásúnak és mesterséges termékenyítésre javasoltnak. Ezek közül 2-3 olyan is van, ami mind a 2 tulajdonságban javító hatású, rendszerint évente van, amikor 1 se, van, amikor 5, tehát ez egy átlagszám. Tehát így jön ki az, hogy micsoda szelekciós nyomás van egy bikán, amikor kinyitjuk a katalógust, és hát már azt a katalógust, amit sok katalógus jár itt az kézen közön, sokféle cég katalógusokat, én most arról beszélek, ami a francia tenyésztő egyesületnek a ajánlásával készült katalógus. Hát ott meglátunk egy bikát és a mögötte lévő adatokat, ez egy nagyon-nagyon szigorú, nagyon hosszú kiválasztási folyamat eredménye. J'ai pas expliqué parce que tu n'as pas expliqué les sanitaires et quels sont les critères pour entrer à l'anneau. On y reviendra parce qu'on a une petite diapositive sur l'anneau. Donc, pour gérer l'ensemble de la race limousine, nous avons différentes structures. Donc, le Airbouc limousin auquel nous appartenons avec Laurent. Donc, nous, notre travail au quotidien, c'est bien sûr le maintien du livre généalogique en place et la vérification génération après génération que les animaux sont conformes aux standards. Mais aussi, au fur et à mesure, on a développé des services annexes qui vont être du conseil, des accouplements, le choix des taureaux pour la station de l'Anneau et puis les animations sur les concours, des choses comme ça. Donc, au début, on part d'une activité qui est pure inscription, livre généalogique, et aujourd'hui, une offre de service relativement complète qui fait que les éleveurs, même des éleveurs qui ne sont pas forcément des vendeurs de leurs producteurs, peuvent faire appel à nous
pour avoir les services annexes. A tenyésztő egyesület mivel foglalkozik? A fő tevékenysége a törzskönyvezés. Törzskönyvi adatokat gyűjt, az állatokat, amik törzskönyvben vannak, azokat méri, illetve külön bírálatát elvégzi, ezeket összegyűjtve végzi a törzskönyvezést. Ez a fő tevékenység, alaptevékenység. De ezen kívül származási igazolásokat állít ki, ezen kívül a vemhesüszőket külön bírálaton, mindegyik vemhesüszőt, minden egyes vemhesüszőt, ami a tenyésztő egyesületi tagoknak születik és azt a vemhesüszőként megtartja, azt bírálják, tehát arról mindegyikről van egy ilyen bírálati eredmény, és ezt az egyesület végzi. Ezen kívül az állatoknak a KSTV vizsgálatában részt vesz az egyesület, hiszen ő szervezi, ő végzi ezt a tesztet. Aztán ad tanácsokat a gazdáknak arra vonatkozóan, hogy milyen bikával fedezzenek, tehát párosítási terveket is, hogyha kell, elkészítenek, vagy szaktanácsot adnak a gazdának. Ezen kívül Lánóba, tehát a központban megszervezi az állatértékesítést, tehát ott a KSTV-n tesztelt bikákat árverésen értékesítik, ezt ők szervezik, ez évente 4 alkalom, egy elég nagy rendezvény ez, erre katalógust készítenek, nagyon sokan eljönnek, külföldről is, magyarok is ugye voltak már többször, meg mennek is valószínűleg Lánóba bikát venni, tehát ez egy nagy esemény, azért ez egy komoly szervezést igényel, ezt is az egyesület végzi. Ezen kívül pedig kiállításokon, akár Clermont-Ferrandban vagy a többi regionális kiállításnál, mert ez egy kicsit nagyobb ország több állattal, tehát ott nem csak egy vagy két nagy kiállítás van, hanem jóval több kiállítás, ahol ők szervezik a kiállítást, ők végzik a bírálatot, vagy valakit megkérnek, hogy végezze, ott is katalógust állítanak össze, és a többi, vagy utakat szerveznek annak, aki oda eljön. Tehát ezt is az egyesület végzi, és stb. A végén, mert még van ez egy egyéb olyan dolog, amivel most itt nem akar minket terhelni, de szóval nagyon szerteágazó, a lényeg az nagyon szerteágazó a munkájuk. Vous faites beaucoup de choses, j'ai dit. Pas autant que toi, je crois. Ensuite, nous avons la station de Lanneau, qui est une station, donc, comme on a dit tout à l'heure, qui rassemble les 700-800 meilleurs veaux tous les ans, meilleurs sur le plan morphologique, génétique et sanitaire, puisque l'objectif, quand on va être dans une phase de vente de reproducteurs, c'est certes de vendre de très bons reproducteurs, mais surtout après avec un sanitaire irréprochable. Donc les maladies légales réglementées européennes, bien évidemment, l'IBR, qui n'est pas réglementé au niveau européen mais qui est réglementé maintenant au niveau français, et la paratuberculose, qui sont pour nous importantissimes. Et c'est la première chose qui va permettre à l'animal de rentrer à la station, c'est que l'élevage soit très sain en sanitaire, afin de pouvoir diffuser des reproducteurs. Sans cette phase sanitaire, la partie morphologique et la partie génétique n'a aucun intérêt. Tehát a képen látjuk a KSTV egyik istállót, ahol a bikák vannak, ahol a bikákat elhelyezik, évente tehát 4 szériát. Ahhoz, hogy bekerüljön a bika, 3 feltételcsoportnak kell eleget tenni. Az egyik a genetikai, tehát hogy a szülők, felmenőket ismerjük, tehát törzskönyvezett át, ez nem kérdés. A másik szempont az, hogy a bika morfológiája, tehát külleme egy átlag fölötti legyen. Ezt ők, amikor a bikákat, ezeket a kis borjakat válogatják a gazdánál, akkor ők döntik el, tehát nem a gazda, hogy mit fog beküldeni, hanem ők mondják, hogy mit küldhet be. Persze megbeszélik a gazdával, hogy most azt beküldi, mert a gazda, hogyha nem akarja, persze ilyen nincsen, nagyon szerintem, hogy nem akarná beküldeni, akkor nem kell, de a kiválasztást ők végzik. A harmadik dolog, minden szép és jó, hogy egy nagyon szép bikát találnak, nagyon jó felmenőkkel, vagy egyáltalán törzskönyvezett állatot, de a nagyon fontos, és talán mindegyiket, nem talán, hanem mindegyiket übereli, az az állategészségügy. Tehát állategészségügyben nagyon szigorúak, itt végül is a 4-es mentesség az egy alapkritérium. Mi a 4-es mentesség? A brucella, TBC, leukózis, IBR mentesség, és a para-TBC az elmúlt években fölsorakozott 5. helyre, tehát para-TBC mentesítési programban résztvevő telepekről szállítanak csak be állatot, mentes, tehát mindegyiktől vért vesznek, nem azt jelenti, hogy a mentesítést elfogadják, itt egyedi vizsgálatokról van szó, tehát egyedi vizsgálat és mentesítési programban való részvétel fontosnak tartják. Ugye ezt csak azért mondom, mert itt Magyarországon most már mi is egyre többet foglalkozunk ezzel a para-TBC-vel, mert nagyon egy szemétláda betegség, és nagyon nehéz kiirtani, ha valahol egyszer megjelenik, akár a másik pedig ilyen a BVD, ahol franciák, ott is nemzeti programot, mentesítési programot indítottak el, kicsit több nem csak húsmarhájuk, szarvasmarhájuk van, 20 millió szarvasmarha van Franciaországban, tehát egy más
dimenzió, kicsit nehezebb, tehát nekünk ez a még 1 millió marhánk sem talán egyszerűbb lenne megoldani, mégse tudjuk 20 éve. Ezt nem ő mondta, csak én hozzáteszem, hogy nagyon fontos dolog lenne az, hogy itthon is ezt komolyan vegyük, elkezdjük, és ebben az egyesületek élen járhatnak, mert ez a jövő. Nem fogunk tudni eladni tenyészállatokat, hogyha ezt nem tartjuk be. Ők erre már rájöttek. Excuse-moi, j'ai un peu trop parlé concernant les conditions sanitaires. C'est pas grave, c'est très bien. C'est très bien. Après, on travaille selon le protocole suivant. Donc, on a aux alentours de 9 mois la rentrée à la station. 9 hónapos korban, 7-8 hónaposan kiválasztjuk, 9 hónaposan bejön a KSTV telepre az állat. Dès leur rentrée, ils ont tous leur prise de sang et on valide le sanitaire. Csak akkor, hogyha megvannak ezek a vérvizsgálati eredmények, és megvan tehát a törzskönyv rendben van, a származás igazol, a küllem az rendben van, és az állategészségi rendben van, akkor jöhet le. Et pendant le premier mois, c'est la phase qu'on considère d'adaptation au bâtiment, au nouveau lieu de vie et à la nouvelle alimentation. 1 hónap az adaptációs idő, amíg hozzászokik az állat az új környezethez, akkor még azt az időszakot nem számítjuk be a KSTV eredmények közé. Ensuite, il y a aussi quelque chose de très important, et on est la seule race à le faire aujourd'hui en France sur tous nos reproducteurs, un test de docilité individuelle qui est pratiqué par un examinateur donc sur les bovins individuellement, donc c'est-à-dire séparés du lot. On ne regarde pas dans un lot collectivement si les animaux sont agressifs, nerveux ou immanipulables, mais vraiment séparés un par un. La pire chose qu'on puisse faire aujourd'hui à un bovin en termes de manipulation. Et l'inspecteur, c'est qui? C'est un technicien de l'élevage? C'est quelqu'un qui est bien assuré. Oui, évidemment. Et depuis 10 ans ou un peu plus, enfin 15 ans, c'était Laurent et moi, et là on est passé Tehát bejön az állat, feltételeket teljesítette, 1 hónapos adaptációs idő, tehát hogy hozzászokjon a környezethez, de ebben az időben, tehát 2 héttel a beérkezés után van egy úgynevezett vérmérséklet teszt. Ők ketten szokták ezt végezni, egyenként minden egyes bikát megnéznek, hogy viselkedik. És az agresszív, vagy a félős, vagy olyan bika, ami tehát stabil, nincs stabil a bika, azt visszaküldik. Tehát azért ez elég szigorú. Egyébként a limuzinnál van egyelőre ennyire szigorúan, ott veszik a többi húsmarha fajtánál is, nézik azt, hogy milyen a vérmérséklet, de általában ezt a telepen, a többiek között, hogyha nagyon kiugró a borjú, mert látszik, hogy kiugróan ideges vagy félénk, akkor azt nem viszik be, de ilyen egyedi szigorú vizsgálatok, mint amit a limuzin csinál, a többiek még nem végeznek, de nagyon fontos, és ez már 20 éve. Tehát nem most kezdték, ez 20 éve tart, és ennek köszönhetően ma már nincsenek ott olyan bikák, ezt tegnap elmondta, amelyeket ne lehetne megsimogatni, egyedileg oda menni és hozzáérni. Par ce biais-là, on sélectionne de la docilité génétique, donc vraiment pure, et pas de la docilité d'habituation, d'être habitué à la manipulation de l'homme. C'est pas ça qu'on sélectionne. Ce matin, on a vu des aubracs qui sont très gentils, parce que c'est pas de la génétique, c'est parce que depuis toute petite, elles étaient en France, un système où l'homme les a amenées tétées, et donc c'est de l'imprégnation. Nous, on sélectionne de la génétique, pas de l'imprégnation. És tehát azért fontos ez, mert ma is voltak itt reggel egy olyan telepen Magyarországon, ahol nagyon szelidek voltak az állatok. És Franciaországban is van sok olyan telep, ahol a gazda minden nap kimegy, simogatja az állatait és szelidek. De az nem azt jelenti, ott nem jön ki az a probléma, amit ők viszont tesztelnek, hogy az beviszik ezt az állatot, egy más környezetbe kerül, akkor hogy viselkedik. És itt azért fontos az, hogy beviszik a KSTV telepre, egyedileg mindegyiket megnézik, hogy ilyen új környezetben hogy viselkedik, mert az már genetikai eredetű. Az, hogy a bika vagy az állat, a borjú, a tehén, a szarvasmarhánk szelíd otthon, az azért van a számok nagy törvényszerűség alapján, mert úgy bánunk vele. Tehát aki az állatot kézhez szoktatja, ott biztos, hogy szelídek lesznek az állatok, de az még nem jelenti azt, hogy genetikailag is ott mindegyik állat szelíd. Itt viszont új körülményzetbe kerülve az állatból kijönne az, hogyha ő vad lenne, és ezt ők szigorúan veszik, és azt visszaküldik. Ensuite, on va pouvoir démarrer la phase de contrôle. És aztán megindul a teszt időszak. Avec une alimentation qui a pour objectif une croissance de 1200 grammes. Et donc, à la suite de cette phase de contrôle, les veaux sont pesés, ils sont pointés, évalués, mesurés. On fait aussi la mesure des ouvertures pelviennes. Pesés tous les mois, avec double pesée systématique. C'est-à-dire peser un jour et le lendemain, pour être sûr que l'influence de l'alimentation, de l'abreuvement, ne change pas les résultats. Még egy-két apróságot elmondtam, amit tegnap nem kérdeztünk meg, és most jó, hogy elmondtam, mert fontos. Tehát ebben az időszakban, amikor a vizsgálat folyik, havonta mérlegelnek, és ez a mérlegelés úgy történik, hogy 2 nap
Azért 2 nap mérlegelnek egymás után, hogy nehogy valamit elrontsanak, illetve hogyha az állat egyik nap többet evett, vagy a másik nap kevesebbet, akkor ezt is korrigálják. Tehát a 2 nap mérésének átlagát veszik, és akkor havonta történik ez a mérlegelés. A takarmány, hát egyféle takarmányt tesznek, ez is a lényege a KSTV-nek, hogy azonos körülmények között teszteljük a különböző helyről származó állatokat, és 1200 g súlygyakorlásra van beállítva a takarmány. Donc ensuite, juste avant la vente, mesure d'ouverture perméenne, vérification, c'est-à-dire séparation de l'eau 50% supérieur, RJ, 50% inférieur, espoir, et mise en vente. És aztán a 15. hónap, amikor elérik az állatok a 15 hónapos életévüket, 1 hónapos... Nem is a levezetőre gondoltam, hogy 1 hónap van a szület, tehát ezek azonos időszakban, azonos korú állatok, ezt akartam mondani. Tehát a végén, a KSTV végén a belső medence átmérőket megnézik, van egy küllemi bírálat, van egy súlymérés, értelemszerűen herekörméretet néznek, fogakat nézik, felkészítik az állatot az értékesítésre, utána néhány héten belül jön ez az árverés, amiről már az előbb beszéltem. És amit még elfelejtettem, ennek a csapatnak a fele, a legjobb felső fele lesz az úgynevezett, most itt nincs is ideírva, az RJ, a másik fele pedig a reménység, úgy hívják, tehát az alsó fele az lesz az espoir, vagy a reménység. Ezzel is különböztetik meg a értékesítésnél, az árverésnél az állatokat minőség alapján. Donc depuis quelques années maintenant, on a développé un axe de recherche un peu plus poussé en termes de génétique. On a développé la génomique. Alors, d'une manière un peu différente de ce qu'ont fait les autres, puisque certaines races ont fait le choix de laisser à des laboratoires indépendants le choix de faire leurs recherches. Nous, on a décidé d'investir pour avoir certes des résultats relativement rapides, mais surtout pour que les éleveurs de race limousine soient propriétaires et qu'il n'y ait pas le risque d'éleveurs ou de firmes qui mettent des brevets sur ce qu'on a trouvé par rapport au génome de la race limousine. A limuzin abban is egyedi, hogy a genomikát maga kezdte fejleszteni, tehát itt a labor hátteret, illetve a tudást, a mögötte lévő tudást, tehát megvettük azokat az embereket, illetve a labor eszközöket, amivel a genomikus, vagy a genomikai vizsgálatokat el tudjuk végezni. Ezt a többi fajta általában kiszervezi, tehát valahol megcsináltatja. Mi saját laborral dolgozunk, saját emberekkel dolgozunk azért, hogy amit találnak, és hát azért elég sok mindent ugye ebben az időszakban most néhány éve fut ez még, fognak találni és meg fogja könnyíteni a nemesítést, az a mi tulajdonunk legyen, a tenyésztők tulajdona legyen, és mi tudjuk utána ezt felhasználni a saját nemesítésünkben. Tehát a genomika egy nagyon egyre erősödő ága a tenyésztés szervezésnek, és ezt a Limuzin Egyesület, az ottani Limuzin Egyesület a saját kezébe vette, és irányítja. Persze, ezt meg nem mondta, de én mondom, ez kell azért egy 1.200.000-es tehénállomány mögötte, meg egy akkora tudásbázis, és 30-40-50 év fejlesztés, ami van mögöttük, úgy meg tudják tenni, mert ezt mi nem tudjuk megtenni. La génomique, c'est un outil de sélection de masse qui n'a pas son égal en termes de fiabilité avant que les animaux aient produit. C'est-à-dire de la naissance jusqu'à la production des animaux, aucun indicateur n'est plus précis que la génomique. Par contre, la génomie peut avoir de la variabilité dans l'analyse au niveau de l'individu. Sur une population d'1 million, elle est très fiable. À l'individu, il y a des variations qui ne sont pas encore tout à fait explicables. A genomikai pontszám, amiket ugye aztán kapunk a vizsgálatok után, azokról még annyit kell tudni, hogy a nagy számok törvényszerűsége alapján működnek. Tehát amikor nagy populációkat vizsgálunk és sok ilyen pontot teszünk egymás mellé, hogy mik az adott évjáratnak vagy adott populációnak, amit mondjuk vizsgálunk a genomikai pontjai, azok elég pontos számot tudnak mondani, de ha egyedi pontokat nézünk, tehát egy-egy bikának, vagy tehénnek, vagy üszőnek a pontszámait nézzük, akkor azért vigyázzunk még ezzel, hiszen a megbízhatósága még nem olyan nagy, meg nem is lesz soha olyan nagy, mint az, vagy hát legalábbis még egyelőre nem, amíg belátható időn belül nem, mint az ivadékvizsgálat eredménye, mert az ivadékvizsgálat ugye, amikor már bejönnek a konkrét adatok az ivadékoktól, és azzal végzett tenyészértékbecslés, az ivadékvizsgálaton alapuló tenyészértékbecslés, és a tenyészérték, amit ez alapján számolnak, az a legpontosabb. Viszont a genomikai pontszám azért jó, mert egy korai stádiumban, tehát nagyon fiatalon már,
akár embriókorban is lehet ezt ugye elvégezni, mert vannak ilyenek is, de ez inkább a tejelő fajtáknál. Tehát nagyon fiatal korban meg tudunk mondani olyan dolgokat az állatunkról, amit esetleg még csak néhány év múlva, vagy akár egy év múlva tudnánk megmondani, akár a szarvatlanságot, akár olyan genetikai terheltséget, ami nem jön ki egyből, vagy nem is látszik. Illetve hát a nemesítésnél gyorsítani tudjuk a folyamatot, mert hogyha valami nagyon-nagyon gyenge, akkor az nagy valószínűséggel azt nem tartjuk meg. Amiben pedig úgy tűnik, hogy jó pontszámokat kap, akkor ott bizakodhatunk abban, hogy jó is lesz, de csak erre hagyatkozni nem szabad. Itt az árverés Lánóban. Ensuite, la structure commerciale de notre ami Moustache. Nous, on l'appelle Moustache. Oui, j'ai compris. Monsieur Moustache. C'est ça, exactement. Donc Interlim, qui est la société de commercialisation, donc qui va à la fois effectuer les ventes au niveau de la station de l'anneau, mais également qui va centraliser les demandes d'exportation avec ses coopératives partenaires, donc qui va être aujourd'hui apte de fournir et d'offrir au niveau de l'exportation comme au niveau français des animaux du moyen de gamme jusqu'au très haut de gamme à nos potentiels clients. Tehát az Egyesületből indultunk, Lánóból pontosabban, ugye ez egy nagy központ, itt több tevékenység folyik, ahogy láttuk az épületeket is, meg a szervezeteket is, van a törzskönyvező szervezet, van a laborháttér, a tudományos háttér, és van a kereskedelmi háttér, ez az Interlim, akikkel ugye találkozhatnak itt a gazdák szintén, hogyha tenyészállatot kívánnak, vagy szaporítóanyagot vásárolni Franciaországból, limuzint, akkor biztos, vagy nagy valószínűséggel, főleg ha megbízhatót szeretnének, és olyat, amit az előbb láttunk ebben a sémában részt vesz, akkor az Interlimen keresztül teszi ezt, és ott pedig a Zsillökő, akit itt többen ismertek, az egyik meghatározó személy, és hát neki és nekik az a feladatuk, hogy a fajtát belföldön, tehát Franciaországban és külföldön is az értékesítésben az értékesítéseket összehangolják. Itt van egy kép, c'était où cette photo? C'est les premières limousines qui ont été exportées en Mongolie. Ezek Mongóliába készült képek, tehát egész távol is szállítanak állatokat, és hát itt azért az együttműködés az nem csak annyiban merül ki, hogy eladjuk és akkor elfelejtjük egymást, hanem itt bizony az utógondozás is megtörténik, mint hogy itt Magyarországon is járnak ide, segítenek, hogyha kell, és szaktanácsot adnak, ha kell, stb. Tehát így azért több lábon állnak ők, nem csak a törzskönyvezést végzik. Un export relativement compliqué puisqu'elles sont parties en avion. On n'avait pas, en fait, il y avait une seule piste qui pouvait faire décoller cet avion-là en France, c'était un aéroport militaire. C'est comme l'avion était très lourd, il lui fallait la plus longue piste de France pour décoller. Donc les limousines sont parties depuis un aéroport militaire en France pour aller donc jusqu'en Mongolie. Ez a szállítás egyébként Mongóliában nem is volt olyan egyszerű, mert az a teherszállító repülő, ami vitte az állatokat, olyan hosszú kifutó pályán tudott csak felszállni, ami csak a katonai reptéren volt, tehát katonai reptérről indult a limuzin Mongóliába. Ezt is megszervezni azért nem volt egyszerű, de megoldottuk, úgyhogy most már jól érzik magukat az állatok, kint vannak több éve. Ez volt az első blokk, és akkor a következő blokkban pedig a küllemi bírálattal folytatjuk. Laura.